Érkezik a pálya utolsó szakaszára, ráteszi a jobbosra, amiből jön a célegyenes. Itt a célegyenes, és az ideje a 6. helyre elegendő jelen pillanatban. Fisichella követi majd Frentzent, Peter Sauber rezdületlenül nézi a dolgot. Telibe lőtte az 1 perc 34 másodpercet Frentzen. Azt hiszem egyébként ő volt, Gyula. Mondhat tévedek, aki egyszer nullába ugyanazt az időt edzette néhány évvel ezelőtt, 1000 másodpercre ugyanazt az időt futották ketten a polpozícióért, és azt hiszem, hogy Frentzen és Villeneuve volt az, akik ugyanazt az időt teljesítették. Eddie Jordan várja Giancarlo Fisichellát, és itt is van Fisichella. Már el is kezdte a gyors körét. Tehát ez az 1000 század és 10 másodperc nélküli idő, ez úgymond Frentzeni specialitás. És nem akarok butaságot mondani, de azt hiszem, hogy azon az időmérőedzésen még egy harmadik versenyzőnek is sikerült eltalálnia ezt az időt. De az én szimulátor világbajnokon Weber Gábor mutatja a kezét. Jól emlékszem én, hogy 3-an lőtték ki azt a nullát, Gábor? Jól emlékszem, Frentzen, Schumacher és Villeneuve mentek Jerezben 97-ben, és ha jól emlékszem, 1:21.972 volt az idő. Alázzál még, Gábor, köszönöm szépen. Soha többet nem szólalhatsz meg, nézzük Fisichellát. De legalább Frentzenre jól emlékeztem, dicsérj meg, Gyula, köszi. Én megmondom őszintén, ez a herezi futam nekem nincs meg, de... Akkor te vagy a harmadik helyezett közöttünk. No, végignézzük belülről a kört Fisichellával. Én megbosszankodom a Weberen addig. Itt a célegyenes. ,2 másodperc, amivel lemaradt Fisichella, és bekocogott az 5. helyre.